Sziasztok! A VIP a partner mai vendége, Uracs Otília Oti. A képe jubileumot ünnepel, mert ha jól tudom, akkor tegnap volt 8 éve, hogy Igen. itt vagy az értékesítésben. Igen, nem egy nagy szám, de tegnap volt. Oti, te mi szerettél volna lenni gyerekkorodban? Gyerekkorban nem volt még kirajzolódva, azt mindig lehetett tudni, és ezt nagyon meg is jegyeztem, az óvónénim azzal ballagtatott el az oviból, hogy az Otikával nem lesz gond, mert Otika nagyon könnyen teremt kapcsolatot, barátkozós és nagyon cserfes. Azt hiszem, hogy így a munka, ez a munka testhez álló, és maga az, hogy könnyen teremtek kapcsolatot, illetve barátkozók, megmerek szólítani embereket, ez elengedhetetlen a szakmába, úgyhogy, de akkor még nem tudtam, hogy ha nagy leszek, mi leszek. Tehát nem volt egy ilyen konkrét elképzelésed. Honnan indultál? -5-ről. Ez mit jelent? -5 az azt jelent, hogy óvodai dolgozó voltam, mielőtt a szakmába kerültem, és a saját biztosításainkat is a férjem intézte, és ez nem titok, nem is szégyen, de a biztosítási díj és az összeg között se tudtam, hogy mi a különbség. Így indultam el a tantermi képzésen annak idején, még 3 hetes kőkemény reggeltől estig tantermi képzések voltak, és ott bombáztam az oktatókat, és millió egy kérdésem volt, és innen indultam. Hogy kerültél a szakmába? Hát, teljesen véletlenül. Létszámleépítés volt az óvodába, és kértem, hogy akkor én legyek az, akit kiraknak. Egyébként is lehet, hogy én lettem volna. Ezzel együtt én vállaltam is azt, hogy akkor kilépek a közalkalmazotti szférából, a bértáblából. 78 000 forint volt a fizetésem, még annó, amikor az volt a minimálbér, és már akkor a gyerekek akkorák voltak, hogy én többre vágytam, minden téren többre vágytam, nem csak pénzbe, mert azt nem tudtam, hogy ebben a szakmában pénz mennyi van. Azt viszont igen, hogy valami más szeretnék, többre vagyok hivatott, és ezt a szakma pedig úgy jött velem szembe, hogy egy ismerős által ő kínálta fel, hogy figyelj, gyere, próbáljuk meg, és ez lett belőle. És az óvodában szerzett tapasztalatokat, azt hogyan tudtad a biztosítási szakmában, ami teljesen ellentétes, ezzel hogyan tudtad kamatoztatni? Azt nagyon jó a kérdés. Az, hogy mindenki egyenlő. Mindenhol van hierarchikus ranglétra, de ezt az ügyfélkörömbe és a munkámba nagyon-nagyon betartom, hogy minden ember egyforma, független, hogy 5 forintos a szerződése, vagy 500 milliós. Ugyanazt a kiszolgálást kapja minden egyes ügyfél, és ugyanazt a kedvességet, ugyanazt az Otíliát, ugyanazt a készségességet, ugyanazt a segíteni akarást és szakmaiságot, független attól, hogy mekkora és milyen szerződései vannak nálam. Ez egy borzasztó nagy üzenet volt nekem az ottani közegben, hogy emberi, magában az emberi mi voltában nem voltunk úgy megbecsülve, maga a technikai dolgozók, én mint Dajka, Dadus néni, pedig a nevelői munkában ugyanúgy részt vettünk, ettől függetlenül én mindig is, és érdekes, hogy ez az első olyan szakma, illetve munkahelyem, ahol egy tapottat se vágyom, egy fél létrafokot se feljebb. Baromira jól érzem magam itt a ranglétra legalsó fokán, és ebben a pozícióban, ha ezt lehet pozíciónak nevezni az üzletkötői létet,
nagyon-nagyon jól érzem magam, és imádom csinálni a szakmát minden egyes csinyával, bínyával, minden nehézségével együtt. Ezen a nehézségen inkább a vezetőség vagy a főnökség az, aki át szokott tudni lendíteni, és ennek issza a levét. A habitusom, a szenvedélyem, a segíteni akarásom miatt, ettől függetlenül imádom csinálni, nagyon-nagyon szeretem, és szoktam azt is mondani, hogy még élek, ezt szeretném csinálni. Na, ez nagyon jó. Viszont beszéljünk arról, hogy a nulláról indultál. Tehát a nulláról kezdtél építkezni, és talán egy pár szóban elmondanád nekünk, hogy ez hogy történt, főleg a kezdő tanácsadóknak, hogy nulláról fel lehet-e építkezni ilyen nagyon nagy portfólióra? Igen. Akkor még egy kicsit előrébb megyünk, csak egy nagyon két mondat magamról, hogy, és ez kapcsolódik a következőhöz, hogy határon túli család vagyunk. Mi 17 éve települtünk át Magyarországra délvidékről a férjemmel, és már az akkor meglévő 3 fiunkkal, és ez azért fontos, mert ugye sem a sógor, sem a koma, sem a jó barát nem itt lakik a közelünkbe, úgyhogy én teljesen az addig felépített ismeretségi körömből indultam el, akiket elkezdtem fölhívogatni, hogy pályát, szakmát váltottam, ezzel és ezzel foglalkozok, és elejében próbáltam úgy idézőjelesen bekötni magamat emberekhez, hogy üljönek le velem beszélgetni, csak hogy gyakoroljak, hogy kérdezzenek, hogy próbálják meg, hogy kifogásokat tudjak kezelni. Nyilván ezt nem mondtam, hogy kifogásokat kell tanulni kezelni, hanem csak, hogy beszélgessenek velem, hogy én is tanuljak beszélgetni. És erre azért úgy készségesek voltak az emberek, és aztán úgy elejtettem egy-két olyan mondatot, egy-két olyan dolgot, amivel volt, hogy érdeklődést is felkeltettem, és ebből tovább tudtunk lépni. Kaptam is egy címanyagot az akkori biztosítónál, egy kolléganő nyugdíjba ment, és az ő állományát próbáltam feldolgozni azzal, hogy felhívtam az embereket, nem is kötési szándékkal, csak hogy bemutatkozzak, hogy ezentúl én vagyok az, hagytam ott névjegykártyát, akik hívni lehet, ha bajban vannak, és így lassan tovább indultam, megfogadtam azokat a jó tanácsokat, amiket kaptam az akkori főnökömtől, az oktatóktól, hogy ha nem baj, ha nem tudok mindjárt mindenre válaszolni, mert ez mai napig is megvan, hogy erre a kérdésre nem tudom a pontos választ, utána nézek, de visszaszólok. És akkor, ha megígértem, tényleg szóljak vissza, abban az esetben, ha megígértem, akkor tényleg vegyem fel a telefont, ha azt mondtam, hogy 5-re megyek oda, akkor 5-re legyek oda, maximum, ha 10 percet kések, telefonáljak oda, hogy késni fogok. Szóval ezek az alapvető, nincs titok a szakmában, nincs, csak tenni kell a dolgot. Az elején nagyon sokat gyakoroltam beszélni, mindig tudtam, de azért a szövegkörnyezet, azért a csip-csip-csókából át kellett menni egy más szövegkörnyezetbe, ami nekem teljesen idegen volt. Tükör előtt álltam, és az Otíliával beszélgettem, és próbálgattam egy termékismertetést, egy telefonos bejelentkezést, és ami még számomra, ha már az újaknál tartunk, ami nagyon hasznos volt, nem is gondoljuk azt, hogy mennyire le kell egyszerűsítenünk a beszédünk, a mondókánkat, és ezt egy oktató mondta nekem, hogy akkor 12-3 évesek voltak az ikrek talán, és velük próbálják meg erről beszélgetni, és hogyha egy 12-3, vagy a nagyfiam volt 14-5, ha ők velük meg tudom értetni, nekik el tudom magyarázni, akkor akár a 70-80 éves néninek is, vagy aki abszolút nem ebbe, mert lehet az még egy fiatalabb ügyfél is, aki egyáltalán nem távol áll tőle a biztosítási szakma, kifejezések, mindenféle, hogy sokszor még az is, hogy mi egy kockázati biztosítás, hogy el kell magyarázni, meg kell értetni. És valóban a gyerekekkel ültem le beszélgetni, és nekik
úgymond szájbarágósan elmondtam. És megértették? Meg. És hát azóta már ők is ügyfelek, felnőttek, és igen. Úgyhogy így indultam az elején munkával. Nem kopogott be nekem se soha senki az ajtómon, nem álltak sorba a kapu előtt, hogy ők biztosítják, én kutakodtam és kerestem. Figyelj, és emlékszel az első ügyfeledre, akivel már szerződést kötöttél? Igen. Milyen élmény volt? Nagyon-nagyon jó. Egy lakásbiztosítás volt, ami csak átdolgozás volt, és a növekmény volt az, ami ugye számított akkor, és mindjárt az első héten, ahogy így megindultunk, egy unit link volt, ami még mai napig élő szerződés, mai napig. Akkor lassan lejár. Igen. És hát az első fizetésem, amit így az első 1 hónap után kaptam, az is már másfélszerese volt az óvodai fizetésemnek. Nem kell álszenteskedni, azon túl, hogy borzasztóan szerettem a szakmát, és imádok segíteni, és az, ami a fő cél, a segítségnyújtás, az mellett nem is keresünk rosszul. Ebben a szakmában bármit el lehet érni anyagilag, és ezt én nekem mindjárt ott az első hónapban láttam, a második hónapban pedig a 3-4-szerese volt a fizetésem az óvodainak. És ez azért úgy motivált. És akkor elindultál az alapokról, és elkezdtél egy nagy portfóliót építeni. Én úgy tudom, hogy te kompozit vagy, abszolút kompozit. Igen. Milyen területen dolgozol? Mármint helyileg? És mi az ügyfélportfóliód? Minden, meg semmi. Nemrég azt mondták, hogy te semmiből se vagy jó, semmiből sem vagy kiemelkedő, egy átlagos, középszerű üzletkötő vagy, ami valóban tényleg így van, hogy igaz is. Én nem leszek sosem unitlinkből első, kockázatiból első, vagyonból első, mert ügyfél alapon lakossági ügyfélkörben dolgozok, Esztergom környékén, ott lakunk, és ott egy 50 kilométeres körzet az, amit úgymond én szolgálok ki az Unión keretein belül, és ezáltal, amire ügyfeleknek igény van. Vannak vállalkozóim is, de nem ők adják a gerincét az ügyfélkörömnek, inkább a lakossági ügyfélkör az, akivel talán valahogy jobban szót is értek, meg akinek, és a fő célom az, hogy a biztosítási útvesztőkben fogni a kezüket az embereknek, amikor bajban vannak, nem csak amikor alá kell írnak, hanem és akkor ez így alakult ki az ügyfélkörön, mert tudják is nagyon jól, hogyha van egy 5000 forintos üvegkárszámla, én azért is kimegyek, hogy beszkenneljem és elküldjem, károkat segítek jelenteni nekik, mert nem mindegy, hogy egy viharkárt vagy egy felhőszakadást jelentünk le, ez szakmaiság, egy ügyfélnek az mindegy, de tudjuk, hogy térítés szempontjából nem mindegy, hogy felhőszakadás volt, vagy csak vihar, mert a kettő nem jár együtt. És ezekben a dolgokban elkezdtem minden téren kiszolgálni őket, ami a biztosítással jár, és ezt nagyon szeretik. Ez nagyon megnyerő nekik volt már, ha hétvégén hívnak, ha szokatlan időpontban hívnak, pontosan tudom, hogy bajban vannak azért, és nem fájdul meg a kezem tőle, hogy felvegyem a telefont, sose nem szoktam kikérni magamat, hogy ünnep van, vagy este 8 óra van, vagy fölveszem a telefont, és valahogy csak meg kell őket nyugtatni. Mert... Nem fáradsz el ebben? Nem. Mondod, hogy sokat tanulsz, az látszik is rajtad, hogy nagyon képzett vagy. Mennyire fontos ez az önképzés neked, és hogyan történik nálad ez az önképzés? Igen, ettől tanulni mindig kell. Képezni magunkat mindig kell, inspirálódni új kollégáktól, közösségben beszélgetni mindig kell, mert aki nem megy előre, az véleményem szerint hátrafele megy, tehát aki nem fejlődik, az visszafele fejlődik.
és a fejlődés az én nekem saját magamnak vannak, hogy is mondjam, saját magammal vannak megalkuvásaim. Én nekem nem szoktak a főnökség tervet adni, én saját magamtól tudom azt, hogy ha egy évben csináltam x milliót, akkor a következő évben XY milliót kell, szeretnék elérni, csinálni, és én akkor azt tudom, hogy havonta mennyi az, amit hoznom kell, hogy én azt a célt elérjem. Mert fejlődni mindig kell. Nem akarok és nem is szeretnék beleülni egy meglévő kényelmes valamiben, nem azt, hogy ez így nekem kényelmetlen dolog, de maga azt, hogy menjünk előre, az elengedhetetlen. És a képzések, nagyon sokat szoktam igénybe venni, fölhívni az oktatójainkat, Tamás Gábor rengeteget segít nekem, nagyon-nagyon sokat. Őt úgy is szoktam hívni, Gábor, szükségem van, támogass meg agyamat, hívjál fel, vagyis beszéljük át, ilyen és ilyen élethelyzet van, mi az, amit te javasolnál, hogy tudunk még segíteni, mivel tudunk, és nagyon sokszor észérvekkel, és nagyon sokszor megérti az ügyfél is, és díjnövekményt érünk el azzal, hogy alátámasztom neki szakmai és normális élethelyzetű dolgokkal akár a havidíjat, akár a jövőbeni megoldást. És nagyon szeretek, akár így YouTube videókat szoktam nézni, amik így megragadnak, olvasgatni szoktam jogszabályi dolgokat, bár azok annyira, én azért ilyen nagyon nem szeretem a kocka dolgokat, én nem lehet bekeretezni, és azok untatnak, de azt is inkább van, hogy megkérdezem valakitől, és akkor ha elmondják, akkor tudom. Akkor sok segítséget kapsz? Sok segítséget kapok, mert kérek. És nem beszéltél még a csapatodról, ahol dolgozol. Fontos neked a csapat, vagy inkább ilyen magányos farkas vagy? Igen, nagyon fontos a csapat, és nagyon fontos a háttér. Rendkívül fontos. Nagyon-nagyon szeretem az értekezleteket, nagyon szeretek bejárni az irodába, nagyon szeretek beszélgetni kollégákkal, hiszen korábban már említettem, hogy én inspirálódni tudok a közösségből is, egy-egy elejtett szóval vagy ötlettel, akár azt hasznomra is tudom fordítani. Ugyanakkor magányosan dolgozom, mert otthon van egy kis irodám, és most folyamatban van, épülőben van egy szép új másik dolog, és alapvetően én otthonról dolgozom, a mindennapjaimat otthon töltöm, vagy ügyfélnél, ott a körzetemben inkább személyes találkozók azok, amiket én nagyon szeretek. De minden olyan meghirdetett rendezvényre, értekezletre, ami van, azt viszont nagyon várom, és nagyon szeretek elmenni. És igen, nagyon a kollégák, egy Csoda Unit csodacsapatban dolgozom, ahol tényleg segítjük egymást, bármelyik kollégával tudok beszélgetni, mentorommal is napi szinten szinte már férjek szoktak úgy ránk szólni, hogy most már úgy talán elég lesz. Egyébként tényleg igen. 2023 óta VIP klub tag vagy. Mit jelent ez neked, és milyen értéket tudsz hozzáadni? Hát azt, hogy milyen értéket tudok hozzáadni, azt a többiek tudnák talán megmondani. Azt a szemléletet mindenképpen, amiben én dolgozok, vagy ami én vezérel a munkámba, az, hogy pénzügyi segítség váratlan eseménykor, és maga a közösség. Én úgy gondolom, hogy próbáljunk, ha lehet magunkat élvonalbelieknek nevezni, hogyha egy-két gondolattal, egy-két szóval tudunk segíteni a kicsit elakadt kollégáknál, inspirálni őket, akkor már megéri.
Azt tudom, hogy egyébként ne szerénykedj, mert ötletelős vagy. Igen, beszélni azt szeretek, tudok is, aztán legyen, aki hallgassa, igen, én rám kell szólni, hogyha sok vagyok, de igen, ötletelős vagyok, és magát a céget is úgy gondolom, hogy úgy tudjuk megtartani, előrevinni, hogyha mi is, ez így kerek egészben működik, hogy mi tesszük, üzletkötők tesszük a dolgunkat, a vezetőség is teszi a dolgát, és a cég is hozzáteszi azokat a dolgokat, amiket neki kell hozzátenni, így kerek egészben fogunk működni, és ez egy örök igazság, hogy összefogásban, összetartásban az erő, ha valami hiba csúszik valamelyik ponton, akkor az a szervezet nem fog jól működni. És azt hiszem, hogy ez így egy jó dolog a VIP klubtól, hogy egy kicsit betekintést engednek nyerni magába a cég működésébe is, de mi tudjuk hozni, hogy milyen nehézségekkel küzdünk mi az üzletkötői oldalról, hogy mi az, amin esetleg ami nekünk segítség lenne, vagy motiválás lenne, motiváció lenne, amivel a hatékonyságot tudnánk növelni cégszinten. Beszéltél egy picit most a nehézségekről, neked vannak mélypontjaid? Hogyne. Hogy jössz ki belőle? Nagyon sokat változtam már ezen a téren. Egy az, hogy egyértelműen a mentorom az, aki támogat, és a család. Hisz, ahogy mondtam, otthonról dolgozok, a mindennapjaimban ők vannak ott, ők látnak, és ők beszélgetnek, de mivel ez egy nagyon jó működő, mint a családi háttér, mint a mentori és az igazgatósági, ezáltal mostanában egyre kevesebb és egyre sekélyebb mélypontjaim vannak, ha lehet így nevezni. Tehát akkor fontos az, hogy nagy hátország legyen mögöttem. Én nekem nagy a hátországom, igen, és ez kell is. Én így működök, rendkívül szenvedélyesen, és hirtelen vagyok, tudom a hibáimat, tudom a gyengeségeimet, hogy hamarabb beszélek, mint gondolkodom sokszor, és azok a csúnya szavak is elhagyják a számat olykor, ami nem kellene. Tisztában vagyok minden gyengeségemmel, ugyanakkor pedig nagyon sokat gondolkodok, elmélkedek már azokon a dolgokon, hogy egy-egy dolog, ami régebben kiakasztott, már nem annyira fontos, és ez tényleg így van. Ez önfejlesztés volt? Igen, mert itt ezen a téren is én magamat szerettem volna. Tudtam, hogy változnom kell, tudtam, hogy bizonyos dolgokhoz fel kell nőnöm, és ezekben a dolgokban én saját magam igyekeztem változni, és aludni rá egyet, elszámolni 10-ig, aztán van, hogy csak 6-ig jutok el, de igen. Picit még kutakodjunk ebben a hátországban, mert én azt tudom, hogy te 4 férfival élsz együtt? Ja. Na jó, hát ebből 3 a fiad. Gyönyörű, szép családod van, és mondod, hogy nagyon sok energiát merítesz belőlük, viszont nagyon sok energiát is teszel ebbe, hiszen összelogisztikázni így a családot mennyire nehéz? Nagyon, mindenki még otthon lakik, tehát így nagy kerek egészben vagyunk, amit imádok, nagyon-nagyon szeretem, egy nagyon stram, tök aranyos emberkéket sikerült felnevelnünk, mind a 3 fiam saját egyéniség, ugyanakkor nagyon rendben vannak az értékrendjeik, és igen, talán lehet, hogy elfogult is vagyok velük szemben, ugyanakkor mindig próbálom őket reálisan is mérlegelni és nézni, és nagyon sokat beszélgetünk. Megszokták azt, hogy anya otthon van, anya bármikor ugrasztható, amikor még nem voltak jogsik, hogy anya bármikor bárhova el tud vinni. Ezeket a dolgokat kellett inkább
megbeszélgetnünk, hogy ez nem mindig így van, mert attól, hogy anya otthon van, attól még anyának dolgoznia kell, mert hogyha nem veszem fel a telefont, a semmiből semmi lesz, a valamiből lesz a valami. És ezáltal egy időbeosztást csináltam magamnak, amit többé-kevésbé tudok is tartani, ugyanis háziasszony is vagyok, anya is vagyok, feleség is vagyok, voltam gyermek is, testvér is vagyok, tehát minden vagyok, mint aki minden más, és mivel hogy mi elköltöztünk határon túlról, nekem itt nincs mama, nincs senki, aki egyszer egy tányér levest főzne, vagy valami, ezt mind egyedül kell, hogy megoldjam. Nincs takarítónőm, nincs szakácsnőm, nem volt soha babysitterem, nem, ezt nehéz összelogisztikázni, de össze lehet ennyi munkával és ilyen teljesítménnyel is. Ehhez alapvetően kell, hogy olyan eleven legyek, mint amilyen, és gyors. És a családban lesz utánpótlás képzés? Valamelyik fiad eljön ebbe az irányba, az értékesítés irányába? Nem tudom, agyalok rajta, hogy mi lesz majd akár 10-20-50 év múlva. Bár azt lehet, jó eséllyel lehet tudni, hogy 50 év múlva mi lesz, de úgy gondolom, hogy még ha agyilag érettek is lennének már rá, 21 évesek az ikrek és 24 a nagy, és az ikrek közül az egyikük az, akit úgy alkalmasnak látnék erre a munkára, a szívében kell megérnie még. Meg kell tapasztalnia azokat az élet adta dolgokat, nehézségeket, ami belőle is kihozza azt, hogy pénzügyi segítség váratlan eseménykor, mert egy biztosítás vagy jóvá teszi az emberek életét baj esetén, vagy nagyon rosszá. Úgyhogy ez borzasztó nagy felelősség a részünkről üzletkötőként, hogy nem csak valamit aláíratok, hanem annak a családnak abban a helyzetben, amitől tart, hogy belekerülhet, abban tényleg legyen segítség akkor, hogyha az a valami bekövetkezik. Amitől épp ezáltal nincs két egyforma szerződés, nincs két egyforma élethelyzet, és nem szabad, hogy például én a jutalékszabályzatot nem ismerem, ezt itt most így kiismerem jelenteni, az életben nem olvastam el, egy az, hogy nekem az uncsi nem érdekel, úgyis annyi az, amennyi, amit átutalnak minden hónapban, és nem akarom, el se akarom magamat vinni az irányba, hogy én az ügyfélnél agyaljak annál, miközben beszélgetek, hogyha így köti meg, vagy ha úgy köti meg, mennyi lesz a jutalékom, nem érdekel. Az a fő cél, hogy ő neki rendben legyenek a dolgai, ha baj lesz a családban. Oti, mik a terveid a jövőre? Mik a terveim? Befejezni az irodát, átköltözni végre, mert most azért ez egy nagyon nagy projekt most. Nagy projekt, minden téren nagy projekt, és az, hogy bent a házunkban van a jelenlegi kis én munkasarkom, úgymond, ahol dolgozok, ez azért nem annyira kényelmes. Alkalmazkodik a család ahhoz, hogy ha van ügyfél, akkor nem járkálnak ott, nincsenek ilyen belé dolgok, mégis azért úgy gondolom, hogy ez sokkal kényelmesebb lesz, hogyha kint leszek, az udvarba épül, a saját udvarunkba egyébként az iroda, és lényegében a tervek az, hogy dolgozni és élni az életünket, most már a munkaterén a mindenkori fejlődés, azt, hogy ha idén meg lesz az a terv, amit én magamnak felállítottam, akkor összerakni azt, hogy jövőre hogy lesz ebből több. A másik pedig, és akkor ezt át kell gondolnom, és a főnökömmel meg kell majd beszélgetnem, nem, hogy ezt hogy fogjuk tudni elérni. A családban pedig most olyan nagy teendők nincsenek, hisz a gyerekek már felnőttek, élik a maguk életét,
mi pedig a férjemmel végre kinyílt nekünk a világ, és akkor utazgatni és élni az, ami nekünk annak idején kimaradt a délszláv háború miatt, azt most mindent megélni, ami most. Úgyhogy most egyelőre ezek a tervek, csak maga az élet. Hát egy olyan példa vagy az új, meg a régebbi tanácsadók számára, hogy egy nehéz helyzetből hogyan lehet fölépítkezni. És most választ is adtál a standard kérdésemre, amit mindenkinek föl szoktam tenni, hogy siker vagy boldogság. De az utolsó mondataidból kiderült, hogy mind a kettő fontos a számodra. És egyikből fakad a másik, és mindegy az, hogy most a sikert mit nevezünk sikernek. Azt nevezzük sikernek, hogy országos akárhanyadik vagyok, vagy azt nevezzük sikernek, hogy egy harmonikus, boldog párkapcsolatban és családi körben élek, vagy azt, hogy a munkatársakkal tök jó a kapcsolatom. Ezek mind sikerek, és ez mind boldoggá tesz engem. Oti, nagyon-nagyon jó beszélgetés volt, és ha meg kellene téged így fogalmaznom, akkor, ha megengedsz egy hasonlatot, nekem te vagy az a tündér királylány, aki egy nagyon nehéz helyzetből indult el szerencsét próbálni, és nagyon magasra jutottál. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm neked ezt a beszélgetést, és örülök, hogy a VIP klubon keresztül megismertelek mélyebben. Hát én köszönöm ezeket a szép szavakat, a megerősítés és a dicséret mindenkinek kell, és mindenkinek jól esik. Nagyon köszönöm, én csak örülök neki, hogyha bárkit tudok inspirálni, vagy bárkinek tudok olyat adni, amivel tovább tud lépni. És... Ez biztos, hogy így van. Köszönöm neked a beszélgetést. Ha ti is úgy gondoljátok, hogy az élet egy nagy kaland, akkor tartsatok velünk továbbra is.